Sziasztok! Sziasztok! Ismét úr egy... Oké, beszélni tudok. Na. Jól kezdődik. Na szóval, újabb beszéljük ki videó, méghozzá Farming Block 2-ről, amiről hamarosan ki fog kerülni a játék. Na most ez egy nagyon magyar mondat volt. Hirtelen elgondolkodtam azon, hogy mi fog hamarosan kikérni. Milyen infókat tudsz, amiket én nem. Nem tudom. Nem így akartam beköszönni, meg nem így akartam felvezetni, de ez most így hirtelen ért. Nem készültem föl. Én mielőtt elindítottam a felvételt, megkérdeztem, hogy készen állsz, te azt mondtad, hogy indítsuk. Én indítottam. Jó, mindegy. Azt hiszem, mindenki látja, hogy a Farming 22-ről lesz szó. Igen. Az, hogy a PlayStation oldalára feltöltött trailert nézzük, azt ne tévesszétek, meg azt találtam meg hirtelen YouTube-on. Tehát ugyanaz az összes trailer, úgyhogy igazából lényegtelen, csak több helyre van feltöltve nyilván. Szerintem inkább kezdjük el végignézni szokásosan aztán. Ja. Kicsit visszatekerek, hogy gyorsan legyen időm kinagyítani, úgy. Job's got its perks, don't get me wrong. The sweet smell of the morning dew, the way the warm sun and the cool breeze can dance across your skin. But don't think it's a game. The farm's got a way of sorting the wheat from the chaff. Just remember to keep your wits about you. Fall, you get back up again, because this is more than just a job, it's a calling. Who else would choose to wake up early in the morning, tear up their hands working in the fields all day, and then spend the evening planning how they're gonna do it all over again, better, tomorrow. After season, year after year, that's a calling that's never ending. It stretches far forward and back from us as long as farmers have been tending this earth. And farmers will be around as long as such a thing exists. Tomorrow is secured by those willing to dirty their hands today. When you feel alone out there in the field, just remember, you're not. Think about all those that have come before you, and all those that'll follow. Plant today. Tomorrow. Na, egy dolgot biztos tudunk, hogy a karakterekkel végre valahára tudunk mosolyogni. Na jó. Nem hagyhatunk ki. Gondolom az ikonikus számot észrevettétek, hogy Farming 22 és november 22-én jelenik meg a játék. Még az lenne a legeslegjobb, hogy a 22. hónap 22-én és 2022 úgy lett volna az igazán, jó? 22. hónap nincs, 2022-ig meg nem akarok várni a játék. Tudom, de úgy lett volna az igazán a legeslegjobb. Viszont szerintem, hogyha most ezt a trailert is végignéznénk jelenetenként, meg megnéznénk utána képeket, infókat, mindent, akkor ez a videó lenne vagy 3 órás, úgyhogy szerintem csak egy-egy jelenetet ragadjunk ki, ami így felfedeztünk újdonságokat, úgyis fogunk még beszélni csomó hát, dologra.
Igen, mert igazából összefoglaljuk, amit eddig láttunk, mert úgy is nagyjából emlékezünk bizonyos jelenetekre. Ja. Ez óra! Ez az! Meg átmi pizzát. Ja, meg ott van ilyen sör. Sört is ihatunk. Ja. Figyelj, annyira jól megani. Tehát nem emlékszem, hogy mikor láttam ilyen jól meganimált karaktereket videójáték trillerbe. Aztán erre nézd meg a traktor kerekét, hogy forog. Tehát azt nem tudták volna, hogy van meganimálni, komolyan. Hát most vigyú, arra mentek rá, hogy most legyen az emberünk, tehát inkább egy kicsikét élőbb legyen az ember. A traktor meg De jellemdított, izé, kisbabák meg készült ilyen mese. figyelj, mindjárt úgyis rátérünk a növényekre, majd ott erről De beszélünk, hogy mit lehetett volna. most ez tényleg nem lényeg. Hát de most muszáj eltekerned azt a részt, ahol ott vannak az autók. Menjünk vissza. Hát ez a normális közlekedés, látod? Mindenki tud a traktoros, meg ott a traktoros, meg nem húzódik le normális De mondjuk közlekedésnél. kivel, de nem azt mondták, hogy jobb lesz az Az AI. intelligencia Jaj. az autóknak. Hát, kíváncsi leszek, Nem, mennyire lesz az intelligens. AI-knak. AI az lehet az autós közlekedés, de lehet a munkás is, mert mind a kettő AI. Jó, Azt nem mondjuk mondták, hogy igaz. konkrétan melyik AI a kettő közül. Jó, mondjuk ez jogos, jogos. Jó, mondjuk én most ebben a szituációban csak Sőt, az autósra várjál, gondoltam. sőt, AI alatt érthették az utcán sétáló embereket, sőt az állatokat is. És az, hogy akkor Igen. melyik a lesz kösebb ezek közül. Mindegyik. Hát, Amúgy az kéne, tehát az lenne jogos. most a földből repüljön föl megint a madár, vagy mi? Simán. Jó, mondjuk az még annyira nem problémás, de a közlekedés az a legrosszabb. Azt tragikus, tehát legalább a kereszt tudják ma. Igen, azt mondjuk belerakhatnánk, Én legalább az. amúgy legalább egy olyan szintű közlekedést elvárnék, mint az RTS2-ben van. Ja. Tehát Azt elvárom. Rendőrautókkal, hogy büntessenek. ja, traktor. Száguldozol Végül is, hogyha van egy 30-as tábla, és 40-nel megy a traktor, tudsz gyorsan egy testtel követni. a traktor. Pontosan, tehát életveszélyes. Igen. De amúgy tényleg az, de annak ellenére miért ne? Na, Legyen egy de kis plusz dolog. menjünk Bocsánat, tovább. igen. Na, ez a jelenet érdekes. Mikor itt ugye a karakter kifújja a koszos hűtőt. Hogy ez csak egy ilyen kis jól kinéző jelenet a trailerben, vagy tényleg lesz valami ilyesmi a játékban, hogy ki kell tisztítani mondjuk nem csak a hűtőt, de akár mondjuk a szűrőket is a traktoron, mert mondjuk, hogyha nem tisztítanád ki a hűtőt, akkor felforralná a vizet. Ha ilyeneket belehoznának a játékba, azért nem lenne rossz, szerintem. Hát de mondjuk az sem lenne rossz dolog például, hogy a tisztításos területet is egy kicsit jobban megcsinálnak, hogy nem egy helyen kell, ezért nem a trakit, hogy minden szépen lemosom, mindent a... Amúgy konkrétan le nem teszteltem soha, de nekem úgy tűnt, hogy igaz, hogy volt egy ilyen teória, hogyha a márka logóját mosod a traktoron, akkor gyorsabban tisztul, mint hogyha máshol mosod, és nekem úgy tűnt, hogy igaz. De jó. Tehát volt egy ilyen izé a És buszot játékban. bevisznek, nem? Kár, hogy a valóságban nem így működik. Na, aztán következő jelent, az pont itt, amikor ilyen, hát nem túl szép ez a kukorica, mint ahogy láthatjuk. Mint hogyha beteg lenne, mint Igen, hogyha hogy elszáradt volna, mert valami nem megfelelően öntözték, nem megfelelően tápanyagozták, meg a hasonló. Ugye olyan volt eddig is, hogyha nem maradtál le időbe, akkor ugye elszáradt a termés, de esetleg olyat is behozhatnának, amiről szerintem már a Mit várunk videóban beszéltünk, hogy valamilyen gombafertőzés, vagy valami Ja, ilyesmi ja, lenne, és ja. akkor kéne gombaírtóznia. Vagy gombaölőzni a földeket. Gombaírtozni. Hát az is jó, az a kifejezés is. És Meg nézzük, milyen hosszú hirtelen köme van a akart. csajnak. Ja, mert akartam beszélni a rovarölőről is, hogy ilyen a rovarok ellen, aztán így már összekevertem a kettőt. Mátszor akartad a kettőt Igen, mondani, mi? Hát, ja. Meg egy kicsit tovább megyünk, akkor jobban látjuk. ja, tehát itt körbenéz, hogy oh, hát itt körbenéz. Az arc kifejezés mindent elárul. Hát körülbelül igen. Meg
Az, hogy itt le van taposva, hogy esetleg az, hogy ugye behozzák az évszakokat, és mondták, hogy nem a mód fog átkerülni, hanem egy ilyen fejlesztettebb évszakos cucc, hogy esetleg fagykár a télen, mondjuk fagykár kukoricánál, amit tavasszal vetsz, ősszel aratsz. Tehát azért ezt úgy pont egy jó példát hoztam, itt a kukoricáról beszélve, de nem baj. Vagy esetleg vadkár, hogy ilyen vaddisznó beleszalad, és mondjuk... Vagy az ufók. Gabonakerek. Pontosan ez. Ha már egyszer új gabona is lesz, mondjuk cirokkörök. Mert ugye új növény is lesz, ami a cirok, de erre majd később megbeszélünk. Tehát, ja, hogy erre kíváncsi leszek, hogy ez most így pontosan mi lesz, hogy esetleg az időjárási viszonyok miatt is lenne olyan, hogy mondjuk, mert ugye arról beszél a trailerben, hogyha odafigyeltetek a szövegre, hogy vannak, van mikor nem úgy sikerül, de aztán nem szabad feladni, hanem kell folytatni, és van mikor meg jó lesz az év, vagy valami. Ja, ja, ja. És hogy lehet, hogy lesz olyan év, amikor az időjárás nem kedvez neked, és mondjuk a sok eső miatt nem tudsz időbe learatni, úgy, mint ahogy a valóság, vagy ilyesmit behoznának a játékba. Ja, amúgy ez legalább egy kicsit a valóság fele viszi a dolgokat, és akkor nem az van, hogy modokat kell használni hozzá, hogy legalább egy kicsit évszakos dolog is bekerüljön. Ja. Ugye az évszakokról annyit lehet tudni, hogy ez kikapcsolható funkció lesz, de szerintem mi 100%-ig évszakokkal fogunk játszani. Úgy lenne, igen, reálisabb. Ja. Aztán erről a trailerről, ugye itt megsimogatja a kedvenc kis traktorát. Na, ugye itt a csaj felkel korán, és vetőmagos zsákot így fölveszi a vállára, hogy lesz-e bent ilyen, hogy ilyen kis vetőmagos zsákok, amiket te ki tudsz cipelni, ugye ő is itt kicsipeli a pick-uphoz, és lesz-e ilyen, hogy ilyen vetőmagos zsákok, amiket fel tudsz venni kézbe, nem traktora, hanem kézbe felveszed, és így fel tudod pakolni pótkocsira, vagy platóra, vagy valami ilyesmire, hogy ilyen hát lesz. Abban a szempontból jó lenne, hogyha lenne egy, hogyha különféle épületeknek lennének funkciói is, tehát ilyen szempontból. Mert ugye vannak ilyen kisebb épületek, de ilyen kisebb raktár, nem tudom, hogy van-e, annyira nem ismerős nekem. Hát van... Ezen a részen... Farming Simulator 19-ben van olyan mód, hogy ilyen pulse rendszer, és azon tudod tárolni így a betűmögött meg ilyenek. Aha. Azt hiszem, az pont bent is van a szerveren. Igen, jó tudni. Jó dolgokat mondasz, hogy így utólag, de abban. Eddig is tudtam, nem tettem. Meg, jó, nem, a... igen. Egy jobb oldalt ebbe a kis ládába is, mint hogyha lenne valami festékszúró pisztoly, hogy esetleg, hogyha kopik az eszköz, akkor után tudod így fújni, vagy és mi lenne hát, benne? Nem tudom, de a gépeknek például a rozsdásodása, meg az ilyesmi dolgok, azok mondjuk nem lennének rosszak, hogyha bekerülnének, és azért kell lecserélned a dolgokat, mert hogy mit tudom én, muszáj már eladnod, mert már nem tudsz valamit csinálni, és sokkal kevesebbért tudod azt eladni, mint ugye olyan állapotában. Mondjuk alapjáraton is ugye kevesebbért tudod elvenni, amit elvenni, eladni, amit megvettél. Mondjuk az 19-ben de... is benne van az, hogy így kopik le róla a festék, csak azon nem tudsz mit kezdeni a 19-ben, ha jól tudom. Ja. De hát az, nem tudom... Annyira nem tudom, hogy mennyi minden van benne a 19-ben úgy konkrétan, mert azért annyit nem játszottam vele, hogy ismerjem. Na, és itt van a következő. Ugye, amikor az előző 32-es képeket meg videót néztük, akkor ugye ott az egyik képen feltűnt, hogy látszik az a csík, ahol a vetőgép, tehát ahol a vető tud elment. Hogy látszanak a vetési csíkok. És itt a trailerben is látszik, hogy ott hátul így el van így görbülve, hogy látszanak így a csíkok, hogy hol vett. És akkor lehet, hogy ezt tényleg behozzák, hogy pontosan ott fog kikelni a növény, meg pontosan ott lesznek ezek a csíkok, ahol a vetőgép nyoma elment. Mert ez jó is lenne. Lehet egy utalás erre. Hát lehet, nem. De nem tetszik, ahogy ennyi porzik mögött a helyzet. Mondjuk, ha már elemezzük a trailert, nem értem, hogy ugye nincs forgóvetve, hanem ki van húzva egyenesen, akkor ott a háztól hogyan fordult meg a traktor, azt mondjuk nem éppen értem, de... Nem kell ezt érteni. Ez játék. Így felemelte, lebegtette, megfordította, és úgy.
Ja, jött az orosz katonai helikopter, felemelt és megfordított. Pontosan. Hogy mi pont orosz, azt nem tudom, de legyen. Hát, mert nem tudom, mert az jutott most egy hirtelen szemben. Na szóval. Meg, ugye itt van az, hogy ugye sokáig dolgozik, és itt ás itt a karakter, hogy esetleg benne lehetne olyan, hogy mint az ETS-2-ből, hogy fárad a karakterünk. És mondjuk Ja, ja, ja. ténylegesen lenne értelme a farmhouse-nak, Alvásnak. és nem csak időt lehetett pörgetni, hanem rendesen ki kell pihenned magadat, hogy ilyesmit behoznának Igen, játékba. az, amit én említettem, hogy nagyon jó lenne az, hogy le lehessen feküdni az ágyba, és úgy Igen, felkelni. igen. Az ébresztő óra is többször szerepelt a izében. Pontosan, hogy... És nagyon jó lenne, hogyha lenne egy ilyen, mert ez tök jó feelinget Mert tudna ugye adni a igazából szerintem. 19-ben csak annyi van, hogy beállsz az ajtóba, és ott be tudod állítani, hogy meddig az órát, hogy meddig akarod pörgetni az időt, és addig ott pörgeted az időt, de nem fekszel le, meg nincs semmilyen konkrét dolog megcsinálva. Jó, de hogyha lehetne, az tényleg benne lenne, hogy tudsz aludni meg, hogy ébresztő is van hozzá, az tök jó lenne. Úgy. Na, itt a következő jelenet. Az új X9-es John Deere Combine. És innen pont nem látszik olyan jól, de most már nem csak Lizard van amerikai kamionból, hanem van lelicenszelt amerikai kamionmárka, ugye a Mack, ami bekerül a játékba. Úgyhogy most már van valós amerikai kamionunk. Eddig nem volt. Most már van. Eddig nem volt, de most már van. Most már van. Na, de jó. Meg ugye szép kis új X9-es John Deere Combine, mondtam. És itt jön a Új más. cipő, látod? Vagy észre vagy tudtam ki. Na, Csapka! szóval. Ugye, itt a szőlő, ugye a New Holland szőlőkombájnokkal, úgyhogy most már lesz szőlő, foglalkozhatunk szőlészettel. És kis hótoló cucc a traktor elején. És lehet integetni és mosolyogni. De amúgy milyen komoly lenne, ha tényleg hoznának ilyen emótokat a játékba. Jó, az nagyon jó Mondjuk lenne. Azzal lennék lefoglalva szerintem. Itt az első. videók elején a beköszönésnél hasznos lenne ilyen integetős emót, meg mondjuk, hogy úgy, mint a Minecraft-ban, így tudnám kívülről nézni magam. Ja. Ez menő lenne. Ugye itt integetett a karakter. És hogyha megnézzük, itt eléggé pontosan húzgál. Szóval eléggé pontosan húzgálják ott azokat a csíkokat, úgyhogy lehet, hogy alapból bekerül a játékba valamiféle GPS. Amire még van egy másik utalójel is, az az, hogy hol a kombájnos jelenet? Itt a kombájn, kicsit visszább, és ott jobb oldalon látszik is a GPS-nek a monitorja. Ja, mondjuk ez igaz. Ugye bekerült a precíziós DLC, ami ilyen dolgokat csinál, amihez én annyira nem értek, mert sose használtam. De szóval bekerült az a 19-be, és lehet azzal kapcsolatban valamilyen GPS rendszer alapból lesz a játékba, és azzal lehet ilyen pontos csíkokat is húzni, amik itt a végén vannak. És lesz valamilyen GPS. Mondjuk az szerintem sokat segítene, mert akkor legalább azt sem kellene ilyen modokkal hozzá csatolni, meg így egy kicsikét, nem tudom, tényleg ilyen, hogy mondják, ilyen sokkal inkább élethűbbé teszik. Igen. Ti ugye nem vesztésztek észre, de volt egy kisebb szünet. Lelkileg megpróbáltam felkészülni, de hát én a mai nap után már jobbat nem tudok nyújtani. Úgyhogy visszatérünk szerintem ide megnézni, hogy milyen újabb információkat adnak nekünk. Úgyhogy nézzük ezt akkor ezt az oldalt. Hát ugye első körben nem mutatják nekünk, hogy három új növényünk lesz, a lő, az oliva és a sátgán. Természetesen. No, azt mondtam, hogy sátgánnak fogom nevezni. Amúgy szirok, elméletileg, ha jól Igen, mondom. cirk. De nekem ez sátgán lesz, tehát hogyha én sátgánt mondok, az egyenlő a cirokkal mostantól. És szerintem egy kicsit menjünk lejjebb, hogy mit írnak ezzel kapcsolatban. Ez Jó, a most ez tréled, trailer, meg hogy ezzel nem kapunk foglalkozunk. ilyet, hogy előrendeljük. Na, és itt jön Ja. a mi Igen, részünk. előre tudjátok rendelni, és akkor kaptok egy csodálatos eszközt, azt meg nem tudom, azt lehet, hogy majd megmutatjuk, hogyha Megmutatjuk, megtalálunk róla egy. igen. Azt megmutatjuk. Na, itt van a szőlő.
Hát először beszélünk a szövőről, amit ide leírnak, és utána mindjárt kinagyítjuk a képet. Tehát lényegében ennek is meg lesz ugye a kalendáriumban, hogyha használjátok a season modot, hogy mettől meddig lehet elültetni, mikor lehet harvestelni, milyen eszközzel lehet. Ugye itt látható, itt lent. És hát, meg ugye milyen jó vicces lesz majd ilyenekkel foglalkozni, meg ugye fontos, hogy mindig elfelejtem magyarul, hogy mi a fertilizer, de... Trágyászni. Igen. Trágya. Úgyhogy erre is majd oda kell szépen figyelni. Így a képek alapján messziről nem néz ki rosszul amúgy, mondjuk ki, viszont hogyha egy picit közelítünk a dolgokhoz, hát én tudom, tehát továbbra is azt nem tudom megérteni egy ilyen játékban, hogy miért nem mennek rá egy kicsikét jobban a textúrákra, jobban megformálni egy gyümölcsöt. Hogyha már behozták, mert várjál, de csak azért, bocsánat, hogy ezt most megint egy másik játékot akarok fölhozni. Én is ezt akartam de... pont szerintem, amit most... Igen, most Ring of Elysium, azt hiszem az a játéknak a neve. Igen. Amiben ugyanúgy játszottunk, és ott volt szőlős, na most ott a szőlős jobban néz ki, mint ez. És hozzátenném, hogy a Ring of Elysium egy Battle Royale játék. Nem szőlő aratós játék, Battle Royale játék. Igen, tehát én azt nem tudom megérteni, hogy miért nem fordítanak erre egy kicsit több időt. Tehát én azt megértem, hogy újítani akarnak új dolgokat belehozni, de akkor már a hozzátartozó dolgokat is csinálják meg egy picit szebben. De túl sokat kérünk szerintem. Ez így a, szerintem a farmingnak a hozzáállása az ilyen vagy dolgokhoz. Hát lehet esetleg arra fogni, hogy nem akarják, hogy annyira nagyon elszálljon a gépigény, hogy gyengébb gépekkel jó. is tudjanak játszani az emberek vele, de... Jó, mondjuk az tény, tehát jó, szaláírom, hogy ilyen szempontból jogos, mert azért az is idő azért, hogyha túl sok mindent raknak bele, akkor meg azért nem fog elfutni a régebbi gépeken a farming. És ugye nem akarják elveszteni az embereket, mert azért tényleg, még azt hiszem múltkor te mondtad, nem, hogy a modok tartják életben a játékot, vagy Igen, tehát, hogy a lényegében a modderek tartják életben a játékot, mert hogyha nem lennének modok, nem lenne modolható a játék, akkor szerintem ez már rég halott lenne. Farming Simulator szépen. És hát körülbelül hogyha nem is halott, de fele ekkora lenne a játékos bázise. Ja, innen távlatban meglátjuk a csodálatos tájképet. Ja, meg ugyanazt a vonatot, ami az amerikai mappon van a 19-ben. Úgyhogy valószínűleg ez az amerikai map. Ja. Oké. Erről majd megnézzük a képet, de most olvassuk el, szerintem alatt akkor. Szóval, ugye ez a következő növényünk, ez az oliva. Oliva fákat fogunk ültetni. Hát, megint itt egy kicsit külön jobban, tehát ugye máshogy kell gondozni egy kicsit ezt az olivás dolgot, az olivás témát, inkább így mondom. Itt is ugyanúgy megvan az, hogy mertől meddig lehet ültetni, illetve hogy mikor lehet. Itt mondjuk csak szeptembert írják, mondjuk. Ja, mert csak szeptemberbe lehet eredni. Meg, amint látjuk, itt is megint ugye ilyen eszköz van hozzá. Ismét egy megadva. New Holland gép. Ja, megint. Várj, ez a 99X, az pedig melyik? Ez a 970-es, látod? Ja, mert gondolom az egyik szöllő kombájn, a másik meg oliva kombájn. Ja, igen. De egyébként... Erről tudunk nézni képeket. Érjük ezt a New Holland 970L. Ugye ez a szőlőkombány. Még mondjam, hogy sosem láttam a valóságban sem. Úgyhogy nekem ez ilyen új volt. És a 990X. Ez pedig a... az oliva kombány. De, ahogy látom, nem csak olivát tud eretni. Na, ez is tud szőlőt. A
Krollibet. Hát ugye, hogy van kialakítva, gondolom aztán, hogyha Ja. végül is tudod mind a kettőre használni, akkor igazából nincsen vele probléma szerintem. Úgy jó, jó kis gép amúgy, Ja. mármint így kinézetre, kis cuki. Tehát ezeket a gépeket fogjuk kapni. Ja, na, hát ugye a képpel kapcsolatosan igazából az egész nekem úgy tűnik, mint egy festett tájképet néznék. Szokásosan, de amúgy tényleg úgy tűnik, még a fák is. De most nem tudom, ez most festett tájkép akart így lenni, és nem is rakták be, hogy valójában hogy néz ki. Nem, ez a játékból egy screenshot. Ez biztosak vagyunk benne, de Igen, nem biztosak tudom vagyunk benne, ez a elhinni. játékból egy screenshot. Szóval, nem tudom, hogy fog kinézni, de ez is szerintem hasonló textúrával fog rendelkezni, ugyanúgy, mint a többi növényfa és az etc. Hát ez egy... Igen, lesz. De amúgy aranyos, na, ott vannak azok a lila, azok lilák, ugye? Vagy az bordó. Itt van egy kis bordó, vagy ez ilyen barna, és ott meg ilyen lilás, vagy az fű, és a fűben vannak ilyen kis ibolyák, vagy mi? Igen, az valami virág a fűben. Az nem a pálma. Azt hittem, hogy ez a fa És rész, ahogy de nem látom, baj. itt közt az utakat kell így társázni, vagy valamit, mert úgy van. Jaj, nem mozog már, maradjunk tudom, köszönöm. Na, oké. jó, hát szerintem erről így nagyon sok minden képről már nem tudunk hozzátenni, mert Igen. az előbb már kiveséztük, hogy mi a problémánk a dologgal, de még úgy is fogunk egy ilyen képről beszélni, és ez így jól látható. A shotgun. Csodálatos, Cirok. sörétes shotgun. Nem, ez a sörétes shotgun lesz Ja, most. értem is. Az a sárga a tetején a sörét. Igen. És ha bebarnul a sörét, akkor lehet aratni. Pontosan. Kiírom a sorét. Majdnem. Fáradt vagyok. Oké. Na. Valószínűleg itt is ugyanaz a szitu lesz a naptárral, mint a többi növénynél. Zaratás szempontjából igazából én bántok kérdeztem meg, hogy mit tud róla mondani. Hát ugye a cirokot azt visszaadjuk. Igen, meg Ilyen. hát ugye ebből készül a liszt majd. Nem akarok Igen. hülyeséget mondani, de talán október, november, valahogy így. Most nem akarok hülyeséget mondani. És lisztet csinálunk belőle, és látszik itt is a csodás 2D-s textúra. Ja, csodásan néz ki. Hát, Erről inkább ne is beszéljünk tovább, szerintem. ne, menjünk le, hogy Hogyha igazán. még annyit, hogy szerintem, mivel ez így nagyon egybe van vetve, ezért valószínűleg gabonasztallal kell vágni, és nem napraforgó asztallal, ahogy még szokták csinálni a valóságban, már nem sorokba van vetve, nem így egybe, úgyhogy, ja, gondolom így lesz, vagy silózni kell, vagy nem tudom, mit kell majd vele. Ja. Hát majd kiderül igazából, hogy mit fogunk vele csinálni. Meg hogyan fog viselkedni a dolog. Már nagyon kíváncsi vagyok rá. Amúgy meg igazából ehhez a három növényhez még olyan dolog is jött, hogy ezekkel tudunk is valójában mit kezdeni. Tehát nem csak úgy van, hogy learatjuk, és csak így van, és úgy adjuk el, hanem hát végül is úgy adjuk el. Mert úgy adjuk át ezekhez a gyárakozni, vagy nem gyára, nem mit tudom én, minek nevezzem ezt a dolgot. Mondjuk üzemeknek. Köszi, ezt a szót kerestem. Tehát Én vártam. szőlőből csinálunk szőlőlevet, meg szárított szőlőt, ami ilyen mazsola, vagy mit tudom én mi, olívából olívaolajat, cirokból lisztet, meg ugye volt, Shotgunból. igen, meg volt régen arról is szó, hogy lesz olyan, hogy a kenyeret, szóval, a búzát elviszik a malomba, csinálnak belőle lisztet, utána a lisztet elviszik a pékhez, és a pék csinál belőle kenyeret, és az ilyen különböző üzemek, ezek lesznek így alapból is a térképen, és oda is el tudjuk vinni, de tudunk mi magunk is lerakni majd ilyen üzemeket, tehát tudunk a farmunk kellős közepére egy pékséget nyitni. Hát elméletileg szerintem ez már benn van a játékban, ha jól tudom. Tehát Micsoda. benne lesz, jobban mondva, amit most mondtál.
Igen, tehát ez benne lesz. Tehát ezt úgy Mert mondom, hogy ezek fix infók. Tehát ezeket úgy Igen, mondom. hát ezt már múltkor szerintem átbeszéltük pont, hogy Nem. lesznek ilyen dolgok. Videóban pont De. nem. Tehát arról nem csináltunk külön videót. Jöttél, mindig Azt csak így elfelejtem. mi magunk között beszéltük el. Bocsi, tényleg. Jó, hát elég sok minden történt azóta, mióta kijöttek ilyen információk, és sokszor beszéltünk róla. Na. Szóval az a lényeg, hogy ugye ezeket itt átbeszéltük, illetve ez az info, hogy majd lesz egy ilyen, megint egy ilyen élő július 21-től, Ja, július 23-ig, ahol a bemutatják farmkon. ezeket az új dolgokat. És elég sok mindenben meg fog jelenni, természetesen ugye nem mondtuk, de november 22-ig, de mondtuk. Na, és nem Mondtuk, mondtuk ki mondtuk. november De 22-én. mondtuk. Mondtuk? Mondtuk Én a most legelején, még felejtettem is, hogy össze is hoztuk a Farming Simulator 22-vel, tudod, hogy 22-22. Felejtsen, ezt nem mondtam, ezt nem mondtam. Szerint így, vagy igen? Jó. Szerintem a mai napnak ennyi. Jó, csodás. Szerintem akkor ezzel kapcsolatosan Ja. nincs, úgyhogy szerintem térjünk át a Még, képekre. várja, még itt kicsit visszamegyek, hogy blog. És azt hiszem itt van, hogy az előrendelők az ezt. Itt van, hogy pontosan miket Tényleg. fognak kapni az előrendelők, ezeket. És abból egy ilyen szép szerelményt lehet majd összerakni. Hogyha előrendelitek, akkor ezt fogjátok megkapni. Illetve itt van egy ilyen Collectors Editor, amiben ugye megkapjátok nyilván a játékot, kaptok matricákat, posztert és egy USB-s ilyen villogót, ami úgy fog működni elvileg, hogyha bedugod a gépbe, és a játékban a traktoron felkapcsolod a villogót, akkor felkapcsolódik ez a villogó is. Én Melletted az akarok asztalon. egy ilyet. Akkor Én akarok egy rendeld meg a Collectors Edition. Nem. És lesz neked akkor ilyen, de gondolom. De ha jól tudom, ez ilyen 20 akárhány ezer forint lesz. 26 talán. Ez a cucc itt. Ha jól tudom, lehet, nem jól tudom, majd nézzétek utána. Lealkudom. Ja. Hogy adják kocsóban. Még hoztunk nektek pár képet is, amik jöttek még a játékkal kapcsolatban. Ugye az első képen azt láthatjuk, hogy ugye régen volt a játékban a Zetor nevű traktor, és ugye ezt kivették valamiért, és most visszahozták. Újra lesz Zetor. És nézzétek már az orsú, milyen menő néz ki. Tisztára olyan, mint hogy egy Renault logó lenne rajta, nem? Ja. Lehet, Amúgy... hogy ez egy ilyen utalás arra, hogy lesz Renault kamion, vagy Renault traktor a játékban. Ja, de engem nagyon-nagyon-nagyon tetszik ez az erős piros szín, vörös szín. Nekem ez nagyon tetszik. Nekem szóval, kellene. Hogyha elkezdünk játszani a játékba, akkor veszünk Zetor traktort. Az biztos. Ilyen, vörös. 170-es. Ilyen. Hát Igen. Zetorban csak ilyen szín van. Annyi, hogy van szürke felnivel is, ha jól tudom. Nem szürke, fekete. Így néz ki, jó. Olyan nincs. Csodásan fekete felnivel nincs. Így nagyon-nagyon szépen néz ki. Nekem ez így tetszik. És így befunkálni, és így indítjuk a... Rendsodró a zöld, fogalmam sincs, milyen márka lehet. Zöld. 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 Kékben nincs. Van? Nem tudom, hogy olyan márka lesz-e. Mindegy. Nem tudom, mi volt az ott a végét jelöli ez a cucc, ugye? Ez a cucc, a piros, nem látod az ja, egyet. Ja. Az jó. Ilyen fényvisszaverős okay, akármi. Van ja. itt is. Ugye, Pöttinger hamster, az új Messi Ferguson traktor, ugye az akkor súly, ami a 19-ben is benn van. És, hogyha már beszéltünk a GPS-ről, az ott egy GPS antenna. Másikon is volt. Ezen nincsen GPS antenna, lehet rá majd tenni GPS-t a gépre. Ott egy GPS antenna, és ott van egy monitor, ami lehet ezé, de lehet a GPS-nek a monitorja is akár. Simán. Mondjuk én még sosem próbáltam ki a GPS-t, mert azt kalibrálni kell, mint a izé. Nem kell. Az annyi, hogy bemész a beállításokba, beállítod, hogy milyen széles a munkagép, leteszel egy A pontot, végigmész a földön, ott leteszel egy B pontot, és a kettő közé húz egy egyenest, és az alapján, az egyenes alapján becsíkozza így a földet, és csak rá kell fordulni a csíkra, ott bekapcsolod az automata kormányt, és az tartja egyenesbe azon a csíkon, amit húzott. És neked kell megfordulni, vagy magától fordul meg az Ha jól tudom, ez a GPS mod csak olyat tud, hogy neked kell megfordulnod, de a valóságban már van olyan, hogy magától vissza is fordul.
Értem. De ha jól tudom, a 19-ben a GPS mod nem tud olyat, hogy vissza is fordul, hanem neked kell megfordulnod. Aha. Ám ugye így működik, szóval erről így ennyit tudtunk mondani. Ugye itt egy benzinkút, ami gondolom az amerikai mapról van, mert olyan tiszta Fel kell amerikai. robbantani. Ja, vagy. Ez nem GTA, meg nem Need for Speed Most Wanted 2005. Ja, bocs, ez nem az a játék. Ugye itt az egyik üzem, amiben lehet majd valamit csinálni. Valami búzás cuccot. Nekem nagyon tetszik ez az élethű megvalósítás az épületeknek. Aha. Ugye, itt a kis John Deere gátor. A kis ilyen kis terepjáró, vagy mi ez. Ilyet majd fogunk szerezni, és ezzel fogunk rallizni. És amúgy itt van a pésing, amiről beszéltünk is, hogy ugye itt csináljuk a kenyeret, és itt van a kenyér ilyen kis palettákon, amit tudunk szállítani akár ezzel, akár gondolom traktorral, és ha minden igaz, akkor ilyen pékséget mi is le tudunk majd helyezni. Ez tök jó lesz, mert hogyha lesz egy házunk, amiben tudunk aludni, és lesz hozzá ébresztő óra, és meg hasonló, mellette lesz egy épület, ahol lesznek a cuccaink, mellette meg külön, hát ott a földünk területén kívülre megrakunk ilyen dolgokat, amik legyártják a szükséges elemeket, például líz, meg csinálják kenyeret, akkor tök szép ilyen üzletláncot tudunk létrehozni. Ami egy Tehát jó egy ilyen dolog. kisebb üzlet, hát ilyen, ja, ilyen város De nézd már, lesz milyen cuki belőle. az a kis John Deere ott. Ja, annak a fő priója az, hogy ralizni fogunk, nem dolgozni, Igen. ralizni. Pontosan, az a realisztikus. Amúgy remélem ezután lesznek ilyen kis utánfutók majd. Milyen menő lenne már? Hát lehet, hogy még az elején nem jön hozzá. No, modderek biztos csinálnak, hogy mit töltik le. Hát ez biztos. Na, ugye itt az új S7-ös fent, vagy S6-os fent, bocsánat. Mögötte egy Lemken tárcsa, ha jól látom. Meg a szokásos akkóorsúly. És erről így kb. Ennyit tudunk mondani, szerintem. Ugye itt az új Magnum. Mögötte egy IH Ja. bálázó, kocka bálázó. Nekem nagyon tetszik, ahogy megcsinál rajta a fény, meg tök szép a piros még mindig. Jól néz ki. Aztán ugye ez az a Hát kép, ugye. amit láttunk is a production-es cuccnál ott az oldalon. Ugye ez gondolom az olívaolaj akar lenni. Ilyen Az kis elején azt hittem, raklapon. hogy ez lesz a sör, de aztán rájöttem, hogy nem. Natural oils. Sör. Szerintem is. Hát nem néztem meg, hogy mi van idejében, csak azt hittem, hogy ez sör. Az Ugye oldalra ez... megláttam, hogy ezért. Ugye ez ugyanaz a targonca, ami volt a 19-ben is alapból. Kis picike. Vagy lehet, hogy újabb, de szerintem ugyanaz a Manitou targonca. Vagy nem tudom. Bradford Park. Ezt mondjuk nem tudom, hogy ez mi. Lehet ez is valami üzem, de hogy ez pontosan mi lehet, erre nincs ötletem amúgy. Amúgy nekem Country sincs. Wolves. Ez valamilyen amerikai foci csapatnak, hogy valami ilyesminek tűnik inkább, nem? Vagy nem, ez... Ugye itt vannak a lelátók, ez ilyen... Úgy tűnik a kiállítása, mint hogy mögött egy ilyen baseball pálya lenne, nem? Akár. Ja. Lehetséges. Akár. Ugye ez az olajos cucc, amit láttunk az előbb közelről, onnan mellőle. És visszaértünk az elejére, úgyhogy ez a videó szerintem ennyi is lett volna. És köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, iratkozzatok fel, és lájkoljátok, következő alkalommal is találkozunk, addig is sziasztok! Sziasztok!